János reáborult az asztal sarkára, s megerett könnyének bőséges forrása. Amit mondott, csak úgy töredezve mondta, ellelakadt a nagy fájdalomtól hangja. Miért nem estem el háború zajában? Miért a tengerben sírom nem találtam? Miért? Miért lettem-e világra? Miért? Ha íj mennykő csapás, ilyen gyötrelemért. Kifáradt végre őt kínozni fájdalma, mintha munkájában elszenderült volna. Hogy halt meg galambom? Mi baj lett halála? Kérdés a menyecske ezt felelte rája. Sok baja volt biz a szegény teremtésnek, kivált mostohája, kínzása, törémek. De meg is lakoltam érte a rossz pára, mert jutott ínséges koldusok botjára. Aztán meg magát is szörnyen emlegette Jancsi bácsi. Ez volt végső lehellette. Jancsikám, Jancsikám, az Isten áldjon meg. Más világon, ha még szeretsz, tied leszek. Ezek után kimúlt az árnyék világból. A temetőhelye nincsen innen távol. A falu népsége nagy számmal kísérte. Minden kísérője könnyet ejtett érte. Kérelem szavára a szíves menyecske Jánost Iluskája sírjához vezette. Ottan vezetője őt magára hagyta, lankadtan borult a kedves sírhalomra. Végig gondolta a régi szép időket, mikor még Iluska tiszta szíve égett. Szíve és orcája, s most a hideg földben hervadtan hidegen vannak mind a kettő. Leáldozott a nap piros verőfénye, halovány hold lépett a napnak helyébe. Szomorún nézett ki az őszi homályból, János eltántorgott kedvese hantjától. Még egyszer visszatért. A sírhalom felett egyszerű kis rózsabokor nevelkedett. Leszakította a virágszálat róla, elindult, s mentében magában így szóla. Kiporából nőttél, árva kis virágszál, légy hűséges társam vándorlásaimnál. Vándorlok, vándorlok a világ végeig, még kívánt halálom napja megérkezik.